amit mit hoztunk nektek, jó? Jöttünk Ácséről, és a polgármester úr küldött nektek ilyen iskola kezdőnyelvű alkalmakat. Tudjátok, mire lesz ez jó? Meg tudtok írni, bár tudjátok írni neveteket, és egy fényképet ragaszthatok majd ide, az első osztályba, hogy mit teszünk. Meg különböző szép élményeket, amiket átírtek, azokat be tudjátok írni. Hát ez egy ilyen kis albumocska, amit majd átírni. A dobozba, ott pedig sárga mellények vannak, amik arra szolgálnak, hogy a közlekedésben nyugodtan lépjetek, és hogy az autósok, biciklisek, motorosok lássanak rá. És mindenki lássa, hogy elsősök vagytok. Elsősök az iskolában. És hordjátok viselni. Vártátok az iskolát? Nyújtsa fel a kezesek kivált. Akkor mindenki tanít fizetni. Mostak csak nyugodtan, Jó, hát akkor nyomozunk itt az asztalon. Jó, az asztalokra. Mindenkinek az asztalára teszünk egy. Hallgatunk egy tárgyat a Noristen? Arra ne is mondod, nem is mondod, hogy večeja, predsjednik opštine Veče je poslao nas da vam podelimo poklone, da ste počeli prvi razred. Želim vam da se lepo osjećate ovdje, ovo vam je drugi dom. Čuvajte se i slušajte učitelji. Dobite jednu radnu svetu, što ćete verovatno tokom godine da koristite. Ima lepih zadataka, možete da stavite svoje slike, da rešavate zadatke unutra i da na kraju godine da se ovo opunimo. A učitelji će vam sigurno. Da. Dobit ćete još jedan žuti prstu, koje je obavezno da nosite, morate da nosite kad dolazite u školu i kad odlazite, da svi na ulici vide da ste vi prvaci. Evo izvolite, ja ću vam podeliti tome. Kako vam učini učiteljica, kakvi su đaci na